Gyönyörű szép nap volt, amikor Mumin és családja tengerre szállt a hajóval, amit nemrég vetett partra a víz. Fogalmuk sem volt, hova mennek, de nem is bánták, mert így sokkal izgalmasabb az út. Mama, nem örökre megyünk el, és nem a világ végére. Hát remélem is, hogy nem. Úgyhogy nem lesz szükségünk ennyi mindenre. Fel kell készülni a legváratlanabb dolgokra is. Ezt hogy érted? Mindig panaszkodsz, ha nem ehetsz meleget. Sose panaszkodom. A tengeren nagyon megéhezik ám az utazó. Legutóbb is örültél mindennek, amit csomagoltam. Ebben épp az az izgalmas, hogy nem tudjuk, mi vár rá. Igen, de az izgalmak is izgalmasabbak kávé és sütemény mellett. Mi az? Még mindig nem vagytok készen? Szia, Mumin! Szia, Horkica! Majdnem leestél a létráról. De csak majdnem. Nagyon megüthetted volna magad, vigyáznod kell. Gyakorlom a mászást, Hork is velünk jön, ugye? Azt mondta, hogy most nincs ideje hajókázni. Olyan izgalmas lesz egy igazi hajóval nekivágni a tengernek. Mama és papa készen vannak? Még a konyhában csomagolnak. Ez nem csukódik be. Ezt mind vinni akarjátok? Édesanyád aggódik, hogy különben nem lesz meg mindenünk, és igaza lehet. Áruld el, Mumin, hová megyünk tulajdonképpen? Még nem döntöttük el. Így igaz, majd meglátjuk. Manó bácsi! Aha. Talált valami ritka példányt a gyűjteményébe? Nem, sajnos nem. Ez már mind megvan nekem. De mondjátok, hova viszitek ezt a sok holmit? Hajókázni megyünk. Az nagyon izgalmas. Lakatlan szigeteket felfedez. Hát, ha úgy adódik? Ha segítek felhordani a hajóra a csomagokat, akkor engem is magatokkal visztek? Mindenki a fedélzetre! Horgonj fel! Szélbe állni! Orbitorlát fel! Ülni a hajót! Köteleket meghúzni! Teljes gőzzel előre! Mi a szimat? Muminéknak se híre, se hangva? Még nem értek ide. A legjobb vitorlázó idő. Kíváncsi vagyok, merre megyünk. Fogalmam sincs. Én nem szeretek hajón utazni. Tengeri beteg vagy? Nem. Attól vagyok beteg, hogy nem tudok úszni, és ha dobálnak a hullámok, megrémülök, hogy beleesek a vízbe. Nézd, milyen nyugodt a víz. Ne félj, nem lesz itt vihar. Na, ezzel meg is volnánk. Mindenki szálljon be. Mama, Kicsimáj, Szuszek, Mumin, Horkica, és persze Manó bácsi. Én csak azért megyek, mert Mumin papa megígérte, hogy ha látunk egy szigetet, kikötünk, hogy gyűjtessek ritka növényeket. Gyere, Szimat, siess! Nincs annyi hely. Ne butáskodj, Szimat, annyi hely mindig van. Nem jó az a nagy zsúfoltság, még elsüllyed. Gyere, szállj be, ne vitatkozz, biztos, hogy nem süllyed el. Oh. Tényleg? Megígérem, hogy nem lesz semmi baj, ugye nem lesz, papa? Hát, Mumin, ha itt állunk, akkor biztosan nem. Majd inkább legközelebb. Induljunk, Mumin papa. Hagyjuk itt ezt a gyáva alakot. Akkor elmegyünk nélküled, Szimat. Valakinek úgyis vigyáznia kell a Mumin házra, és miért ne lehetnék én az? Milyen aranyos vagy, Szimat. A konyhaasztal fiókban találsz süteményt.
Köszönöm, Mumin mama. Jó utat! Olyan kár, hogy nem jön velünk. Ez a szimat egy gyáva kukac. Szerintem nem tud úszni, azért nem jön. Ez aztán az élet, nem igaz, mama? Úgy bizony, drágám. Oda nézzetek, elállt a szél. Most már evezhetek, papa. Jó, és kérd meg Szuszeket, hogy segítsen. Igenis, kapitány. Alig haladunk. Nem tudnátok erősebben nevezni? Én mindent megteszek. Ez a kis hadonászás neked minden. Nagyon erős az áramlat. Inkább ti vagytok gyengék. Nem könnyű evezni, tele van a hajó. Ha így megyünk tovább, nem gazdagodik egyetlen új növényel sem a gyűjteményem. Vegyen egy horgászbotot, Manó bácsi, és azzal keressen inkább hínát a tengerben. Legalább fújjátok, hogy legyen egy kis szél. Sok tengerész lelte halálát a nyílt vízen szél hiányában. Föld a láthatáron, egy sziget. Nem túl nagy, ahogy elnézem. És nem lakatlan. Figyelj, papa, most gyorsabban megyünk. Mert feltámadt a szél. De gyönyörű sziget. A legjobb hely a pihenésre. Remélem sok ismeretlen növényfajt találok. Csak óvatosan, nagy felfedező. Lehetnek ott ismeretlen vadállatok is. Ha hoztok egy kis száraz gajat, tüzet rakunk és főzök egy jó kávét. Nagyon jól fog esni a maradék palacsinta mellé. Ide nézzetek, felfedezők! Kiugrom a kötéllel. Igazad volt, hogy elhoztad. Most jó hasznát vehetjük. Ugye mondtam, papa, a kényelemnek ára van, de megéri. Lehet, hogy mi vagyunk az elsők, akik ezen a szigeten kikötöttünk. Köszönöm, gyerekek. Segíthetünk még valamit? Nem, köszönöm, ennyi elég. Akkor elindulhatunk felfedező útra a szigeten? Hát persze, menjetek csak. Jössz te is, Horkica. Segítek Mumin mamának főzni. Mama, ennyi tűzifa elég lesz? Istenkém, még sok is. Nem hiszem, hogy lenne egy teremtett lélek ezen a szigeten. Nem láttam még senkit. Ha csak nem bujkál a sűrűben valami állat. Én mintha láttam volna. Igen? Mi volt az? Nem tudom, de nem volt nagy. Mégis, ekkora? Amekkora én vagyok. És hogy nézett ki? Olyan fehér, és a tekintete nem volt valami barátságos. Szerintem csak azt képzeled, hogy láttál valamit, kicsi máj. Akkor is láttam és kész. Ne kiabálj, nem mondtam, hogy nem láttál semmit. Na hát, ez csodálatos. Micsoda hihetetlen értékes lelet. Hát ez meg mi? Nicsak, mit látnak szemeim? Még ilyen gyönyörű és ritka példányokkal nem találkoztam.
Hát ez meg mi? Faguriga legyek, ha nem egy barométer. Na nézzük csak meg tüzetesebben. Eső, vihar... Ez biztos elromlott. Szervusztok! Ti meg kik vagytok? Ja, biztos a tietek ez a barométer. Megnézhetitek, csak ne tapossátok le a virágokat, jó? Na, csak ne olyan hevesen. Jaj, ne gyertek közelebb, menjetek innen. Jaj. Szerintem kicsi máj hetti puffancsot látott. Az nem szellem, ugye, Szuszek? Nem, hasonlít rá egy kicsit, de teljesen ártalmatlan lény. Úristen, valaki segítségért kiáll. Mégpedig Manó bácsi. Jaj, menjetek innen, menjetek, jaj, segítség, jaj. Ez az, pont ilyeneket láttam ott. Valóban, Manó bácsi. Segítség, le akarok jutni. Mivel haragította őket magára Manó bácsi? Mit csinál? Nem tudom, csak megkopogtattam ezt az oszlopot a barométer miatt. Meg akartam nézni, milyen idő várható. Nem értem, nagyon mérgeseknek látszanak. Csak meg akartam nézni, kedvez-e az idő a növényeimnek. Nem hiszem, hogy a növényekre haragszanak. Lehet, hogy azt hitték, el akarja venni a barométert. Ugyan, de hogy akarom legyen az övék. Én nem barométergyűjtő vagyok, hanem növénygyűjtő. Tartson ki még! Nem bírom tovább tartani magam, siessetek, könyörgök. Tennünk kell valamit. Várj csak, hadd gondolkodjam. Jaj, siessetek, lecsúszom! Megvan, tudom már. Ezek a lények nem jól látnak és alig hallanak, de igen érzékenyek. Próbáljuk megijeszteni őket valamilyen módon. Azt tanácsolom, hogy rázza meg a póznát, amilyen erősen csak tudja. Hogyan? Így? Erősebben, Manó bácsi! Látjátok? Érzik a levegő hullámokat. Csak így tovább, Manó bácsi! Jaj, már nem bírom tovább. Elzsibott a karom. Nem bírom. Biztos, hogy ez segít? Még nem tűntek el egészen. Most már abba hagyhatja, Manó bácsi. Manó bácsi. Itt vagyunk már, Manó bácsi. Micsoda undok kis alakok. Akkor is elviszem a barométerüket? Nem hinném, hogy ez jó ötlet. Ez eltörött, nem működik. Honnan tudja Manó bácsi? Onnan, hogy gyönyörű idő van, pedig a barométer szerint esőnek és szélviharnak kellene lennie. Ez igen, igazi házikoszt egy lakatlan szigeten. Csak szervezés kérdése az egész. Márpedig papa igazán jó szervező. 0-0. Ennél mélyebbre nem süllyedhet a barométer. Az mit jelent? Ha emlékezetem nem csal, az pusztító erejű szélvihart és esőt jelent. Márpedig az nem tréfa dolog. Fel kell készülnünk rá, Manó bácsi. Nézzetek csak hátra, már sötétül az ég. Mindjárt itt a vihar. Siessünk vissza, mielőtt ide. Szerintem már késő. Hajótöröttek lettünk, Múmin papa. Hát, ha még nem késő. Ne menjünk még vissza Mumin völgybe. A sziget másik felét nem is fedeztük fel. Nem tudhatjuk, mit találunk arra felé. Én azokat a hetti puffancsokat akarom felfedezni. Az lesz a legutolsó dolog, kicsi máj. Szerintem el kellene mennünk. Mi a véleményed, mama? Te vagy a kapitány, drágám, tőled függ. Az igaz, hogy én vagyok a kapitány. Várjunk csak...
Ez döntött, maradunk. Tényleg? Igen, felállítjuk a sátrat, amíg elcsendesedik a vihar. Milyen sátrat? Látod, mi mindenre gondoltunk. Hoztunk mindent. De jó, hogy gondoskodtatok mindenről. Először is le kell ereszteni a vitorlát, és a partra tolni a hajót, hogy a vihar ne tegye tönkre. Így jó lesz. Nagyon jó munkát végeztetek. A hajónk biztonságban van. Most igyekezzünk a sátorral, mindjárt itt a vihar. Manó bácsi, remélem nincsen semmi baj. Maradjon itt és pihenje ki magát, addig mi mindent megcsinálunk. Kicsit elfáradtam. Fújja ki magát nyugodtan, de utána ne felejts el kikötni a hajót a fához, azzal a kötéllel. A tengernél soha nem lehet tudni. Bízz csak rám, fiam. Akkor most jöhet a sátorverés. Ó, Istenem, micsoda egy nap. Hát ez még mi? Igen, ilyeneket még nem is láttam. Szuszek! Mi a véleményed? Mindjárt ide ér a vihar. Nézd, hogy kavarog a szél a víz fölött. Bőrig fogunk ázni, ha ez így megy tovább. Egy pillanat. Menjünk innen. Mindjárt, de ez olyan izgalmas. Nincs annál nagyobb élmény, mint látni a vihar közelettét, és megfigyelni, amint kitör. Érezni, hogy nem tehetünk semmit. Ne félj, lesz idő elmenekülni. Úgy érted, időben beérünk a sátorba? Úgy látom, nem bízol bennem. Vajon a fehér szörnyek mit akarnak? Ők is várják a vihart. Miért? Mert a villámtól elektromos töltést kapnak. Komolyan? Már esik, fussunk! Ekkora esőt még nem láttam. Ne félj, Mumi, nem sokára eláll. Tiszta víz vagy, Mumi. Tudom. Ne félj, Horkica, vigyázok rád. Nagyon félelmetes volt. Tényleg az volt? Ne félj, már vége a viharnak. Nézzétek meg, hát nem gyönyörű. A lakatlan szigetre kerültök, ahogy Mumin és családja most, és vihar tör ki. Az egyetlen, amit tehettek, hogy egy biztonságos helyen megvárjátok, míg elcsendesedik. Ám ha a hullámok olyan magasra csapnak, hogy elsodorják a hajótokat,
Akkor egészen más a helyzet.